Sziasztok! Mert ezt kifogjam. Nehogy megint. Hadd érjenek ide a többiek, nem érjenek. Megvárjuk. Millangó! Jaj, szóval nem is Beköszöntött az ősz sok esővel, sok széllel. Összejöttünk felvonulni, hogy ne legyünk széjjel. A naptüze nem ontotta a szőlőkre a meleget, nem is mérnek cukorfokból a szőlős gazdák eleget. Forgassuk most vissza egy évvel az idő kerekét, mélyre nyomjuk a pletykában a barázdázó faekét. Idén bizony keveset szállt levegőben az út pora, ha nem esett az eső, az volt csak a nagy csoda. Csöpögött reggel, özönvíz délben, zuhogott este. Az ember már a határban Noét és bárkáját kereste. Kiöntött a malomárok, áradt jobb és bal partra, a pontyok benéztek a kiskertbe és udvarba. Jutott azért öröm is, boldogság, vigalom, az idei falunapon összejött a sokadalom. Szólt a zene, volt Bugi és Roki, majdnem a gatyába ugrott be Tibitől a csoki. A nagysztár előtt meghajolt Muskátlé és Fikusz, jövőre a presszóba énekel majd a Friderikus. Nagy hír van az országban, nagyobb, mint tavaly. Újra főzhet háztáji pálinkát a magyar. Megmondta az Orbán Viktor, elő az üstött emberek, szebb az élet, ha a nép alkoholban henterek. Kiírtja a bacillust is a minőségi cefre, nem írja fel senki nevét Baumann doktornő receptre. Dicséretes ötös illeti a falut, mivel a lakosság háromnegyede a választáskor nem aludt. A magas részvétel azt mutatja elő, hogy mennyire fontos Gesztiben a közös jövő. Volt jelöltől ígéret, fű, fa, bokor, virágszál, ha a szavazatból a döntő többségre ászál. A kampánypapírra írottakért sejtettük mindenki jót áll, bár nem ártott volna némely szöveghez egy helyesírási szótár. Köszönjük a figyelmet, kedves geszti lakosok, tovább nyargalni bizony van alapos ok. Másutt is várnak ránk, nincs ebben huncutság, éljen a szüreti mulatság.